Köszöntök mindenkit a Gombavatonkon az egész évfolyam nevében. Elérkezett hát ez a nap is, és ki hitte volna, hogy ilyen hamar el fog érkezni. Persze sokan figyelmeztettek, hogy élvezzük ki a gimnázium éveit, mert nem fog sokáig tartani. Mi nem hittünk ezeknek a szavaknak, és most mégis itt állunk az utolsó évben. Aggodalomra azonban semmi ok, mi készen állunk. Megtanultunk mindent, amire szükségünk lehet, és ezért hálával tartozunk ennek az iskolának. Hálánk jeléjük fogadják szeretettel a következő műsorszámokat. Elsőként a 12. A-osztály produkcióját, amelyből megtudhatjuk, hogyan állták meg helyüket tanáraink előző munkahelyükön, a Hunyadi János Kórházban. Jó szórakozást kívánok! Bernát doktor úr vagyok, a fődoktor, és a betegek gyógyítása közben mindig a Rádiószeget szoktam hallgatni, tehát ez elég gyakran történik. Jut eszembe, ma mindenkinek nagy vizit lesz mindenből, miközben hallgatjuk a Rádiószeget. Figyeljenek már! Most mondtam, hogy nagy vizit van! Ennyivel azért megtisztelnének engem is szakértő kollégáimat, akik szintén figyeljenek! Nem zavarok! Na végre! Emberek! Következő a helyzet! Én igazán nem szoktam dicsérni, de most az egyszer, de ezt se vegyék annak inkább. Na szóval, elég jó haladnak, jó, amit csinálnak, és ha minden ilyen jól megy, akkor ezek a betegek péntekre már haza is mehetnek. Annyit tudok mondani, hogy ne szúrják el, ezt a napot még ki kell bírniuk, mármint a betegeknek, nem maguknak. És nyissanak ablakot! Valaki forró szereti, de én nem. Kibírni még egy napot itt? Csoda, hogy még élünk ezek mellett. Komolyan, én egyre rosszabbul látom. Ez semmi, az idegosztályon meg valamint ilyen német népdalt kell énekelni, ha gyógyszert akarnak kapni. Hát srácok, próbáljuk túlélni. De lássuk, hogy mi történik, ha a főorvosnő nem találja helyén a betegét. Let's go party! Hát maga hol járt? Valóban? Nos, ha már úgyis ágyon kívül van, beszélgessen velem egy kicsit. Hogy érzi magát? Rosszul. Hogyan kérem? Rosszul. Pongyola fogalmazása miatt sajnos nem tudok gyógyszert felírni magának. Majd megtanulja, ha valamit el akar érni ebben az életben. Akkor helyesen fogalmaz. És ez maguk is tekinthetik ő példának. Jó, én magának pedig felírnék egy havi adag hajlakot. Úgy rátom rászorul. Magának miért van ilyen jó keze? Elvegyem? Ne örüljenek. Holnap jövök. Az idegosztályon még az is megtörténhet, hogy a kezelőorvos neurotikusabb, mint a betegei.
Alles klar? Ja? Azt fogjuk csinálni, hogy megvizsgáljuk az önök egészségi állapotát. Magát hogy hívják? Vagy úgy is kérdezhetném, hogy wie heißen Sie? Also, nem válaszol? Dann 20 Liegestütze bitte, jöjjön ide előre, és csinálja. A Petőfi csarnokban már gyerekek, hát maguk mit röhögnek? Maguk hogy érzik magukat? Sokkal jól. Itt az ideje, hogy elkezdjük a mai terápiát. Laurentia, liebe Laurentia, wann können wir wieder zusammen sein? Am Montag. Ach, wenn es doch alle Zeit Montag wird und nicht bei meiner Laurentia mehr. Ahogy parancsolja, édes úr. Édes úr, hát ejnye, illik ilyet itt a földön hemperegni. Ejnye. No, édes úr, igyon ebből a csikó bőrös kulacsocskából. Igyon már, no. Hát, ha nem muszáj. Hát, maguk gyémántos kerti törpék hogy vannak? Nagyon jó. Mit kuncutkodtak maguk Péter doktor úrral? Semmit, ha csalamana csár, nincs ilyen. Na, hagyd vesek egy pillantást a maguk korlapjára? Úgy látom, nekik komplex kezelésre van szükségük. Felírok maguknak reggel és ebédre 2x egy német gépírát, effekvés előtt pedig egy dupla dózis Julok Viktor. Hozom a mai adagot. A nővéreknek épp elég gondjuk van a betegek nélkül is. Nézzük csak! Nevelkedett gyerekek nem hajlandók bevenni a napi C-vitamin adagukat. Tessék, hát a C-vitamin adagukat. Ez a mai egészségügyi helyzet mindent és mindenkit megváltoztat. Ja, igen. Képzeld, Bea, vagyok, igen. De képzeld, a mai betegem nem volt hajlandó bevenni a lázcsillapítóját. Ilyen ellenállás mellett nem tudom gyógyítani. Pedig fel is rajzoltam neki. Ne nézd már az órádat, légy szíves, még nincsen 7 óra, jó? Én nem egy rádió vagyok, amit ki lehet kapcsolni. Pedig mondtam, felrajzoltam a betegemben, hogyha beveszed a lázcsillapítódat, meggyógyulsz. Nyír, igaz! Képzeld, de nézeges már az órádat, légy szíves, még nincs 7 óra. Képzeld el, meg is mutattam neki, hogy van egy halmaz, a betegek halmaza, és van egy halmaz, a gyógyszerek halmaza. És hogyha a beteg beveszi a gyógyszerhalmazát, a betegek meggyógyulnak. Az van Janos első figyelmeztetés! Nem kérek! Egyébként meg mindig is adoztam a női logikának, he. Ez nekem furcsa. Este van, kiki nyugalomban, de a betegek nem nyugodtak, sőt.
mert így nem lát. Magával meg mi van? Fájakarom. Kenjen rá meleg szart. A kavinton, jaj, azt nem magával. A kavinton meg ne felejts el bevenni. De kettőt, az elsőt azért, hogy a másodikat el ne felejtse. Se olyan fiúk. Sziasztok! Ha már ilyen szépen összegyűltünk, akkor énekelhetnénk valamit, mondjuk arra, hogyan álltam. Mit szólnátok a Béres legényhez? Ez lesz az a hang, kérem vissza. Nagyszerű. Béres legény rajta, béres legény, jól megragd a szekeret, sarjú tüske, bököli a tenyered, menni jobban, bököli a tenyered, annál jobban ragd meg a szekeredet. Na? Nagyon ügyesek voltatok. Így elszaladt az idő. Hát akkor én megyek is. Sziasztok!